Sziasztok! Na, hogy remélem, hogy nem fog történni semmi, ugyanis csak akkor tudok videózni, amikor Babsi alszik. Ma arra gondoltam, hogy az első videónak a folytatását, a kandidás videót egészíteném ki, és még beszélnék az áteresztő bélről. Vajon csak kandidásoknak való ez? Én azt gondolnám, hogy nem, ugyanis ez nagyon sok mindent helyre tud tenni a testben, hogyha szükség van rá. Minél hamarabb megérted, hogy a beletgyógyítása az egészséget kulcsa, és legyen szó autoimmunról, rákról, IBS-ről, meddőségről, annál hamarabb lesz a kezedben a megoldás. A Candida diéta az egyik, ami tud segíteni, hogy a beled ne legyen gyulladt, vagy áteresztő. Amint ez megszűnt, jöhet minden más. Addig csak egy lyukas vödröt próbálsz teletenni sok erőfeszítéssel, és gyakorlatilag kidobott pénzzel. Ha új vagy a csatornán, szia, én Andi vagyok, 11 éve élek Dublinban, 2 gyerekem van, és kalandos úton járom a spiritualitás, anyaság, tudatosság felé félúton. 2 éve holisztikus terapeutaként dolgozom, utam során rengeteg ismeretem gyűjt össze, sok terápiát próbáltam ki, gyűjtöttem össze holisztikus gyógymódok, egészség, alternatív terápiák tanulmányozása alatt, és sok átfedést és összefüggést találtam. Célom, hogy ezeket a megtalált hiányzó láncszemeket adjam át neked is. Tarts velem! Kérlek, vedd figyelembe, hogy az itt szereplő javaslatok, vélekedések, információk és technikák nem minősülnek egészségügyi szaktanácsadásnak. Ha hasonló dolgok érdekelnek, iratkozz fel, vagy írd meg kommentbe, mi okoz nehézséget jelenleg. Ha a csengőre kattintasz, beállíthatod, hogy ne maradj le egyetlen videóról sem. Vágjunk is bele! Ami velem történt, hogy autoimmun betegségem volt nekem is, és kihullott a hajam egy foltban. Egy 7 hetes Candida diétát írt fel nekem, ami során az volt a cél, hogy egy teljes feltérképezés után, tehát visszamentünk tulajdonképpen a gyerekkoromig, hogy anyukám milyen gyógyszereket adott nekem, amiből egyébként volt sok, mert egyfolytában beteges voltam kicsinek, tehát én az antibiotikumokon nőttem fel tulajdonképpen, és ez általában egy nagyon jó riasztójel, hogyha valakinek esetleg ilyen gyerekkora volt, akkor egy takarításra lesz esetleg szüksége, mert mint az előző videóban is beszéltük, azért az antibiotikumok rendesen elrontják az embernek a természetes bélflóráját, és onnantól kezdve ez az egész rendszer felborul. Ugye azt tudjuk, hogy a Candida az egy olyan baktérium, amit nem tudjuk 100%-osan kiölni a testből. Tehát olyan szinten szimbiózisban élünk velük, hogy lételemünk, tehát nem tudunk tőlük megszabadulni, és nem is ez a cél, viszont a Candida ez egy olyan dolog, amit teljesen kordában kell tartani. Amikor túlnő, ez az overgrowth, ugye az angol szó, amikor túlnő a testben, az nagyon sok problémát tud okozni, és nagyon-nagyon sok betegségnek az alapja egyébként. A ráknak szerves kapcsolata van ezzel. De most ezt nem úgy kell elképzelni, hogy ha a Candidádban rákos leszel, viszont ha és kérlek, hogy ne jegyen meg senki, jó? De azt tudni kell, hogy a gomba azért jelenhet meg a testben, mert el vagy savasodva. Márpedig a rák imádja az elsavasodott testkörnyezetet, ezért tulajdonképpen ez egy lépcsőfok, hogyha a test elindul abba az irányba, hogy elsavasodik és kandidája van és gombás, onnan már csak akár hanyadik lépcső az, hogy húzol abba az irányba. Ezek mind egymásra épülnek, tehát akinek például rákja van, annak egyébként automatikusan ezzel az iránnyal visszafele kell jönnie, tehát abszolút cukormentesítés, mindenféle lugosítás, és így visszamenni abba az állapotba, hogy a test ne legyen elsavasodva. És most egyébként majd fogok arról is csinálni egy külön videót, mert a rákküzdelemben nagyon sok tapasztalatom volt, több családtagom is, és egyébként azóta vendégeimet is segítem ezzel. Aztán azt vettem észre, hogy a folyamatban több minden van, amit ugye fel kell dolgozni. Ez nem egy örökkévaló szigorítás, hogy jaj, akkor most soha többet nem ehetek cukrot, vagy nem ihatom meg a kedvenc kávémat, viszont ugyanúgy, mint egy fogyókúrában, hogyha valamit el akarok érni, akkor addig törekednem kell, hogy mondjuk innen lejöjjek oda. És ha ott vagyok már, akkor nyilván, tehát ezek évek folyamatai voltak jobb esetben, akkor nyilván utána már attól, hogy megiszok egy-egy kávét, vagy megiszok egy-egy sütit, attól senki nem lesz már rosszabbul, viszont ugye volt valahonnan, valahova el kell jutni, és az sajnos ugye, ahogy az előző videóban is meséltem, hogy azzal, hogy mondjuk egy uborkát megeszek, tehát nem tudsz szinteket lépni olyan gyorsan, és már egy rák esetében ugye ilyenkor nem sok időnk van, főleg, hogy valószínűleg ez évekig húzódhatott már, és általában mire az ember észreveszi, ott már nagy a baj. Na de ne kanyarodjunk ennyire el, azt akartam csak elmondani ezzel, hogy ezek abszolút összeépülnek, és hogyha kandidád van, akkor
Szintén a logosítás egyébként működik erre, és vannak olyan dolgok, amik nagyon jót tesznek, amik úgynevezetten megölik ugye a kandidát, vagy hát visszaszorítják, hiszen mondtuk, hogy megölni nem akarjuk. Na de mégis meghalnak, tehát tulajdonképpen a túlszaporodásból visszacsökkentjük a kolóniát, és menet közben az is nagyon fontos lenne, amit az előző videóban szintén érintettünk, és ezek mindegy beépülnek, tehát tulajdonképpen nem csak a meddőség során, hanem az egész életünknek ez egy fontos alapillére lenne, hogy hogy áll a belünk. Ugye ezt már megmondták annól is, hogy a bélben van az egészség, tehát magyarul, hogyha az nem megfelelő, akkor nagyon-nagyon sok problémát lehet ebből összegyűjteni az életünk során. Az autizmustól kezdve egyébként mentális problémákig végtelen számú az a halmaz, amit az okoz, hogy a belünk nem megfelelő. Olyan, amiről nem is gondolnád, és ebben már csak egy lépés az, hogy ezen belül, hogy nem megfelelő, még vannak ilyen kis nyalánkságok, hogy bélféreg, stb. Nem menjünk most ennyire bele. És ezek mind meg tudnak egyrészt mentálisan is bolondítani téged, másrésztről pedig ugye az egészségednek sem tesznek feltétlenül jót. Tehát a 7 hetes diéta során azt akarod elérni, hogy úgynevezett ne kapjon, ugye, tehát ne kapjon táptalajt a kandida, ezért visszaszoruljon. Na, ez olyan, mint amikor galambokat etetünk, elfogy a kenyér, galambok nem tudnak enni, elrepülnek. Na most nyilván banális a példa, de próbálom érzékeltetni. Ha eszed a cukrot, akkor erre szintén érvényes ugye az, amit az előbb mondtam, hogy attól, hogy mondjuk kicsit nem eszek egy sütit meg ma, és holnap igen, nem történik semmilyen változás. Ilyenkor, amikor ezt el akarom érni, akkor A pontból B pontba el kell jussak, és úgy tudok eljutni, hogy teljesen le kell álljak erről, és 7 hétig semmi, zéró kávé, zéró cukor, zéró tejtermék, és minden, amit felsoroltam, tehát krumpli, minden, amiben erjesztő baktérium van, vagy szereti a cukrot, mármint minden, ami cukros, és gombás, penészes, az nem jöhet számításba, ezért nem jöhet a krumpli sem, a gomba sem, az a savanyú borka sem, a csalamádé sem, és semmi ilyesmi ebben a periódusban. Fölébredt? Ajaj, fölébredt a gyerek. Na, sose érünk a végére ennek a történetnek. Mivel nekem annól, mikor elkezdtem a kandida diétát, emlékszem, hogy nagyon-nagyon nagy kihívás volt, hiszen egy ember, aki csak úgy jön valahonnan, hogy beesik az utcáról, és azt mondják neki, hogy na most figyelj, idáig ettél mindent, ittál alkoholt, mindent csináltál, és most 7 hétig semmit nem csinálhatsz, hát szerintem elég brutál. Erre nekem is fel kellett magamat készíteni, és csak úgy működött. Egy kicsit mentálisan kellett magamat tréningelnem, és mindezt vedd úgy, hogy nem voltam gasztrotündér, tehát ne úgy képzelj el, mint mondjuk azokat, akik ilyen tök vegánok, meg mit tudom én mi, és akkor állnak a konyhába, és 5 perc alatt összerottyantanak valamit, és örülnek neki, hogy milyen finomat esznek. Én amikor ezt csináltam, abszolút zéróból jöttem, normál étkezés, normál pacal pörkölt, soha nem szerettem, mindegy, akkor mit mondjak? El tudod képzelni. És egy ilyenből tulajdonképpen egy 7 hetes diétát kellett összeraknom, hogy ne is unjam halálra magam, és hát elég rendesen jönnek ilyenkor a cukorelvonási tünetek. Ez az, hogyha nem szakadt volna meg a videóm, akkor ez az egyik, amit el akartam mondani. Tehát 3 lépés van, amit a kandida küzdelemben tenni kell. Az egyik, a felismerés. Az egy. Erre meséltem azt a részt. Na, komolyságot. Tehát az egyik pillér az, hogy kiéheztetjük a gombát. Erre meséltem azt, hogy ugye miből áll maga a diéta, tehát hogy mit nem lehet enni, mit lehet enni. Ez maga a kiéheztetés rész. A második pillér, amikor különböző antifungál, tehát gombaölő dolgokkal is megerősítjük ezt a folyamatot. Ilyenek például a fokhagyma, kurkuma, a kókuszolaj, és még egyébként nagyon sok mindent lehetne ide sorolni. De ez a 3, ami szerintem majdnem minden háztartásban előfordul, és mondjuk relatív könnyű őket használni főzés közben is.
és bevinni a szervezetbe. És ráadásul nem is túl drágák. Aztán a harmadik pillér pedig a probiotikum. És ugye itt jön össze az a hiányzó láncem, amiről ugye az előbb elkezdtem beszélni, hogy megjelenik majd a savanyúság is, megjelenik a savanyúság is majd a történetben, és megjelenik majd a kefir és minden, amiről ugye hallottuk, hogy ez nagyon jó. De a lépcsőfokok úgy működnek, hogy az első lépcsőfokban, amikor kiéheztetjük, ekkor rakjuk helyre tulajdonképpen a bélflórát. Tehát az első lépcsőben helyre kell állítani a bélflórát. Itt térnék ki arra, amiről majd esetleg lehet, hogy fogunk megint külön beszélgetni, amit a videóban megemlítettem, ez az úgynevezett leaky gut, vagyis az áteresztő bél. Ennek az a története, hogyha a kandida olyan szinten elszaporodik, hogy tehát tulajdonképpen át tud törni a bélfalon, így bejut a szervezetünkbe, a véráramba, több méreganyaggal együtt, tehát magyarul végülis igazából a gyakorlatban ez úgy néz ki, hogy egy fizikailag áteresztő lesz a belünk, tehát ott át tud ő menni a bélfalon, és ugye megszűnik a bélnek az a funkciója, hogy szépen tudja a salakanyagokat kiüríteni, mert ugye ez lenne a körforgás, hogy a májunk kiszűrje, amit kell, a blablabla végén eljut a bélbe felszívódnak, ami fontos, és tulajdonképpen ő küldi ki a salakanyagot, és minden, ami jó, meg megy be vissza ugye a véráramba. Amikor áteresztő a belünk, akkor minden toxikus anyag vissza tud jutni a véráramba. És akkor még nem elég, hogy most visszakolonizáljuk és visszaprobiotizáljuk a kefirrel, meg mindenfélevel. Persze jó, és mindig előnyös, de látjátok, hogy mire akarok kiukadni. Tehát az első körben arra kell törekedni, hogy a bél a megfelelő állapotába kerüljön. És amikor ez megtörtént, ezt csináljuk egyébként a 7 hét alatt, tehát általában ezt kell az úgynevezett die-off-hoz, amiről egyébként akartam beszélni, hogy ennek elég érdekes tünetei vannak, és hogy egy kicsit zavaró tud lenni. És az elhalási tünetek között például lehet az, hogy fáj a fejed majd, rosszul érzed magad. De mik is ezek az elhalási tünetek? Aki egyébként hajlamosra akár esetleg kaphat migrént is. Abszolút ideges leszel a cukorelvonási tünetektől, és a többi, és a többi. Ez csak néhány a felsorolás kedvéért. Tehát ott tartottam, hogy arra gondoltam, hogy megosztok veletek egy videót, hogy én mit csináltam akkor, amikor abszolút rám tört az, hogy cukrosat szeretnék enni, hiszen egy olyan étrendből jöttem akkor még, minden tartalmazott a Coca-Colától a kávéig, minden. Hát kávét most is iszom, és ugye nyilván ez csak egy periódus volt. Ettől függetlenül lehetne ismételni, szükségem is lenne rá, de eddig még nem jutottam el. Tehát arra gondoltam, hogy megosztok veletek egy receptet, amit vész esetére, konkrétan abban az időszakban minden nap volt, reggel, délben, este, ettem, amikor cukrosat kívántam. Annyi volt a szerencsém, hogy ez a hajhullás, ez motivált engem, hogy meggyógyítsam. Nagyon megijedtem ettől. Neked vajon mi lesz az, ami annyira motivál majd, hogy megcsináld ezt magadért?